mi ki arra, ez én vagyok, más sénnel haladunk lefele, most már, mivel ugye amikor elkezdtük az előző videót, akkor beszéltük meg a többiek, hogy fél óra múlva lent találkozunk, aztán én itt le is megyek. Szóval, és igen, most bemegyünk a West Endbe, és igen, megyünk le találkozni a többiekkel. Most nem tudjuk, hogy mit fogunk még csinálni, most az még rejtély. Azt tudjuk, hogy mi ketten együtt leszünk, akármi is legyen. Igen. Szóval most ez a nap, ez kettőnké kb. És meg a blogunké, ugye. Hát igen, amúgy a mozgó lépcsőn megyünk le, ahol Shane már meg is tette az első lépéseket. Na, itt megyünk, itt láthatóan Niagara, annak a kicsinyített mása, mindjárt meg is mutatom. Szerintem tök jól meg van csinálva. Nem tetszik, szerintem a legjobb pláza az a West End. Még mindig, és mindig is az lesz. Hát most már tudtatok, hogy minket itt néha meg tudtok találni. Hát igen. És nem tudom most még mit mondjak, majd ha lesz még téma, akkor majd beszélek. Sziasztok, én már Rágoldom. Élőben jelentkezem a West Endből, a West End előtt. És éppen jön ki Vini. Ott jön. És nagyon szép a helye, nagyon tetszik a helye, jön ki Korti is, én másokkal. A két Miának jönnek. Szia! Igen, ott jön Korti, nagyon. Jó.